Welcome to the Daily Guidance Meditation Podcast with the Realized Master. These meditation talks were recorded during intensive spiritual retreats with Master Sirio. Therefore, they might contain some specific teachings and wisdom for life to be taken into consideration. Each recording begins with a mantra to bring you into a favorable condition for the inner journey. This initial mantra is followed by a brief talk in which the process of meditation is explained to you. After the talk, keep meditating at least for 15 minutes, and if you like it, continue increasing the time by and by as you proceed. So now you are left with nothing else to do but close your eyes, relax, listen, and let meditation happen. Temple of silence, in your temple of bliss, I enter, I prostrate, I worship thee. A szent templomodban, a boldogság templomodba beléptem, és meghajoltam, és téged imádtam. In your temple of
ecstasy, in your temple of intoxication, the soul enjoys ineffable beatitude. Az extázis templomodban, a megrészegülés templomodban a lélek leírhatatlan boldogságot él át. The pain of separation is forgotten. Az elválasztottság fájdalma el van felejtve. In your temple of samadhi, in your temple of communion, the worshipper becomes one with the worshipped one. A szamádi templomodban, a közösség templomodban az imádó egyé válik az imádottjával. There is left no more difference in between the two. Semmi különbség nem marad kettőjük között. Now there is only love, there is only peace. Most csak szeretet van, most csak béke van. The whirling of the mind has been extinguished. Radha has become one with Swami. A tudat örvénylése megszűnt. Radha egyé vált Swamival. All the spiritual endeavor, all the spiritual enterprise somehow deals with this overcoming this sense of duality and realizing the state of union. Minden spirituális útnak, minden spirituális vállalkozásnak az a célja, hogy a kettősség állapotából eljussunk az egység állapotáig. This identification with the plane of duality, it is being called by the sages in so many ways. Ez a kettősség síkjával való önazonosítás sokféle néven lett nevezve a bölcsek által. It has been called Maya or illusion. Hívták májának vagy illúziónak is. It has been called also kind of a dream, a kind of a sleeping state. Szokták még egyfajta álomnak vagy alvó állapotnak is nevezni. Or also kind of being dead. Vagy egyfajta halálnak is szokták nevezni. Because in duality, the energy becomes spread, diffused, it's not focused, it's not powerful. Mert az energia a dualitásban szétosztódik, többfelé válik, nincs fókuszálva. This duality is not just two, Ez it is an endless two. a kettősség, ez nem csak kettő, hanem végtelen kettéosztódás. It is an endless split in the air into endless numbers. Olyan, minthogyha a szőrszálat végtelen alkalommal kettő felé vágnak. And this division, this endless division, it has this effect of just spreading the attention more and more and getting out of the focus. És ez a végtelen osztódás, ez szétosztja a tudatot a végtelenségig. Going away from the center, which is the one, which is the unity, intrinsic unity of the being, of the self.
És ez egyre távolabb viszi az entitást az eredendő egységéből, az eredendő középpontjából. And the mind does a great job in this dividing and again dividing the reality in endless realities. És a tudat nagyon jó munkát végez azzal, hogy végtelen egységekre osztja föl a valóságot, majd azt is végtelen egységekre, és így tovább. But when we try to come back to the center, as close as we get to it, the more the energy becomes intense, becomes powerful, becomes very magnetic, very strong. De amennyire közel tudunk kerülni a középponthoz, minél inkább közel kerülünk hozzá, az energia annál fókuszáltabb, annál erősebb, annál vonzóbbá válik. And when we are able to gather all of our potential into a unique spot of focus, then the thing that happens, it is like there is a shift in consciousness. És ha sikerül az összes energiát, az összes figyelmünket összegyűjteni egyetlen pontba, akkor egy tudatállapot változás következik be. Some writers call it like a deadly jump. Jó, néhány író úgy nevezte, hogy a halálos ugrás. Because you see, like coming into the field of this vortex of energy, of light, and being drawn into another dimension kind of thing. Mert ahhoz hasonló, mint hogyha egy örvénynek, egy energia örvénynek a vonzás körébe érnénk, és ez egyszerűen magába szívna minket, és átvinne minket egy másik dimenzióba. And in the beginning, when one begins to have these kind of experiences, sometimes it is scary because we all want to have the experience of transcending the physical body. But when we step into this holy ground of God or this holy ground of the light, then we realize how intense and powerful it is. És van, hogy ez a jelenség félelmetes számunkra, mert annak ellenére, hogy szeretnénk túllépni ezen a fizikai testen, mikor belépünk ezen túliba belépünk az Isten birodalmába, akkor jövünk csak rá, hogy mennyire intenzív, mennyire erőteljes az ott, amit él. So this is exactly the process, the work that we try to actualize, to make a reality through the meditative process. Ez az a folyamat, ez az a jelenség, amit szeretnénk megvalósítani a meditációs folyamatokon keresztül. We want to bring the attention, a complete focus. Szeretnénk a figyelmünket abszolút fókuszba helyezni. Now when we close our eyes, our attention goes right away in the middle of what we see in front of our forehead. Amikor becsukjuk a szemünket, a figyelmünk automatikusan oda megy, ahol a homlokunk elé megy. This is the most natural spot on which one should concentrate. Ez a legtermészetesebb pontja a testnek, ahová a figyelmet össze lehet gyűjteni. In the yoga they have this theory of these chakras, these wheels of energy which are located at 7 different spots in the body. A jogában van a csakráknak, vagy ezeknek az energiaközpontoknak a teóriája, amiből 2 van az emberi testben. And they have this theory that one has to by and by awaken them starting from the very bottom, from the very first up to the 6th or 7th. És a tanításaik szerint szépen sorban meg kell őket nyitni, legalulról kezdve, fölfelé haladva. But this is a pure theory, it has nothing to do with reality. De ez tiszta elméletnek semmi köze a valósághoz. They can very well awaken their very
sixth chakra, which is in the middle of our forehead, where our attention normally and spontaneously goes when we close our eyes. Azonnal megkezdhetjük ezt a folyamatot a hatodik csakránál, a szemközpontban, mivel a figyelmünk automatikusan, spontán oda kerül, ha becsukjuk a szemünket. The yoga thing has given so much importance to these chakras, but they are really not that important. Ezek az elméletek nagyon sok figyelmet tulajdonítanak ezeknek a csakráknak, de valójában annyira nem fontosak. They may be ignored completely. El is lehet őket hanyagolni teljesen. So many mystic traditions have nothing to do with this chakra thing. Rengeteg ősi tradíciónak semmi köze nincs ezekhez a dolgokhoz. And they still realize the same truth. És annak ellenére ugyanazt az igazságot valósítják meg. I would say in a much easier way, because this concentration of the several chakras, it's a very long work which eventually takes you where? It takes to open the third eye. Én azért szoktam ezt a sokkal egyszerűbb módszert mondani, mert végigmenni az összes csakrán az nagyon sok munka, és végül ugyanoda vezet a harmadik szembe. So better to open right away the third eye and focus on the third eye. Így sokkal egyszerűbb az, hogyha rögtön a harmadik szemre fókuszálunk, és azt nyitjuk ki. So by the way, when we close our eyes, we have this spot in front of us. Let's try to focus in the very center, in the very middle of it. Így amikor becsukjuk a szemünket, annak a pontnak a közepére kell fókuszálnunk, amit látunk magunk előtt. Because if you're able to fully focus the attention and stop this mental activity, then the inner vision really opens. It does open, no way. És hogyha képesek vagyunk teljesen fókuszálni a figyelmünket, és állandóan a tekintetünket középen tartani, és megállítani a mentális aktivitásunkat, akkor a belső látás meg kell nyílni. And this way the darkness will go and the light will come. És így módon a sötétség eltűnik és a fény megjelenik. Then we have to merge into this light. Aztán pedig egyé kell válnunk ezzel a fénnyel. In this way we go beyond the physical consciousness and we step into spiritual consciousness. Ezen úton kilépünk a fizikai tudatosságból, és belépünk a spirituális tudatosságba. That we may call it the astral plane, that then becomes the causal plane, and so forth. Először az asztrális síkban leszünk, aztán a kauzálisban és a spirituálisban. So by staying in the center and by repeating constantly this Simran, let us try to proceed in this meditation. Így a figyelmünket középre koncentrálva és a Szent Szimránt végezve próbáljunk meg előre haladni ebben a meditációban. Let's try to see what happens. Nézzük meg azt, hogy mi fog történni. And let's humbly pray to our Sadgurus to shower the grace on us. És alázatosan imádkozzunk a Sadgurunkhoz, hogy záporozzánk ránk a kegyelmüket.